Уважаеми дами и господа, в България имаме една поговорка: пилците се броят на есен. Искаме да спазим процедурата, да видим от кои нации, кои държави, кои членки на УНИТАП и от Европа и гости са уважили нашия конгрес. Magyarország. Благодаря. Köszönöm szépen. Моля внушителната делегация от Италия. A nagy olasz küldöttség, és természetesen a bolgár küldöttség. Kérem a bolgárokat, hányan vagyunk? Цял сектор. Köszönöm szépen. Megszámoltuk a csirkéket. Köszönöm mindenkinek, hogy megtisztelte a 35. kongresszusunkat. Átadom a szót a miniszterasszonynak, Desislava asszony. Szép jó napot mindenkinek, tisztelt elnök, UNITAP elnök úr, tisztelt vendégeink, tisztelt polgárdohány termelők, a külföldről jött vendégeinket, hadd üdvözöljük itt Bulgáriában. Rendkívül megtiszteltetés számomra, hogy üdvözölhetem vendégeinket az UNITAP 35. kongresszusán. Először is meg szeretném köszönni minden UNITAP tagországnak, amely javasolta és később elfogadta, hogy mi rendezzük meg 35. kongresszus. Ez egyben azt is jelenti, hogy támogatásunkat fejezzük ki a bolgár dohánytermelők. Hadd adjam át Bojko Borisov, bolgár miniszterelnök üdvözletét az összes kongresszus küldöttnek, és hadd egyesüljünk a közös célok köré, hogy a kormánnyal együttműködve majd meg tudjuk védeni a dohánytermesztők és feldolgozók érdekeit. Számunkra ez az iparág rendkívül fontos, különösen a társadalmi politikai viszonyokon belül, amelyeken országunk átment az utóbbi 25-30 évben. Együttesen keresjük a jobb, optimálisabb megoldásukat. Tájékoztatni szeretném önöket, hogy az elmúlt, mármint a mostani évben megkaptuk a szükséges támogatást a költségvetés keretén belül, és biztosíthatnám önöket, hogy a jövő évre a szükséges pénzügyi eszközöket biztosítani tudjuk majd. Tehát most már csak azon vagyunk, hogy minél igazságosabb módon osszuk el ezt a támogatást. A bolgár dohányszektor még az út elején áll, összevetve a többi európai dohánytermelő országgal összehasonlítva. Nagyobb bölcsséget kell tanúsítanunk, hogy a szektorban dolgozók minél jobban tudják megvédeni az érdekeiket, mert mint ahogy már
már elhangzott a legelején, hogy egy rendkívül bonyolult nemzetközi helyzetben kell dolgoznunk, és egyre nehezebbé válik ennek a szektornak a támogatása. Biztonságot adva a dohánytermelőknek az élet színfenntartásukhoz. És remélem, hogy majd egyesülünk olyan célok köré, amelyek az érdekeink, a jogaink védelmét szolgálja, és el kell érni azt, hogy kormányok is megismerjék a nehézségeinket, és nyújtsanak segítséget, támogatást azok leküzdéséért. Hogy igazságosabb alakuljon a szektorunk, növekedjenek a jövedelmek, a szektorban dolgozóknál. Megköszönöm még egyszer, hogy mi vagyunk a házigazdája ennek a kongresszusnak, és módunk nyílik arra, hogy merítsünk a többi ország tapasztalatéból. Természetesen köszönöm Filev úrnak is a szervezési munkát, és kellemes itt tartózkodást Szófiában kívánok ezekben a kellemes őszi napokban. Nagyon szépen köszönöm, miniszterasszony. Ön tényleg egy nagyon jó kezdetet tett. Mi látjuk, hogy Bulgária mennyire érdekelt a dohánytermesztésben. Tudjuk, hogy milyen érdekek vannak ebben a szektorban Bulgáriában. Tudjuk, hogy a szektornak szüksége van nagyobb állami támogatásra, úgyhogy szervezkedni kell, hogy jobban meg tudjuk védeni a családjaink és az országaink érdekeit. Így Bulgária az nagyon jó helyet foglal a dohánytermesztők körében. 40%-át termesztik Bulgáriában a dohánynak Európában. Nagyon sok család ebből él, és ez egy nagyon komoly részvétel, amely főleg az orientális dohány fajtákkal szerepel, de sok más fajtát is termesztenek Bulgáriában. Úgyhogy ez lesz a fő témánk. Ezt a prezentációt a Cvetan Filev úr fogja tartani.